Az uradalom és urbánium magyarországi helyzete. A nagybirtokos a mezőgazdasági fellendülés hatására a majorsági földjeik területét próbálták növelni, de ez az urbéres telkek és a közös földek rovására ment. A majorsági szántók növekedésével a robotterhek is egyre csak növekedtek, de ezek mellett a jobbágy kilenceddel, ajándékkal és fuvarral is tartozott a birtokosnak. Az egyéb földek a szőlők, a legelők és az erdők voltak. A szőlőkön a jobbágyok dolgoztak, de a termény 1/10-ét a birtokosnak kellett leróniuk. A legelőkön a jobbágyok is legeltethették az állataikat, és az erdőkben fát is szedhettek, de ennek egy részét a birtokosnak kellett adniuk. A szőlő 1/10-ét más néven dézsmának is nevezhetjük. A majorsági szántók túlzott növekedése miatt 1767-ben Mária Terézia kiadta az urbániumot, mely a földek arányának rögzítéséről szólt, és maximalizálta a jobbágyi szolgáltatásokat is. Ezután egy héten maximum egy nap igásrobot vagy 2 nap gyalogrobotot engedélyezhettek a jobbágyoknak. A birtokos nem adózott az államnak, ellentétben a jobbággyal, és a jobbágynak, az egyháznak is kellett fizetnie 10-et. Senny.